indul a nemzetközi részvénymustra. A megmérettetésen jelen vannak többek között az óriási közműcégek, nagyotugró biotech vállalatok, fürge IT-társaságok, na és persze a válság sújtotta lemaradók. Az esélyekről szakértőinket kérdezzük. Kapcsoljuk a stúdiót. Kis Nikolász, az Erste befektetési ZRT részvényelemzője a telefonvonalunk túlsó végén. Szia, jó reggelt! Szia, jó reggelt! Köszöntöm a kedves hallgatókat is. Na nézzük, kezdjük talán a DAX-szal, aztán majd átmegyünk a tengeren túlra. Van itt valami cserebere, ugye? Kikerül a Commerce Bank? Igen, a DAX-ban azt láthatjuk, hogy mégis szerdán piaczárás után jelentette be a Deutsche Börse, hogy az egyik alapító tag, hogy 1988 óta van a DAX Index, és az egyik alapító a Commerzbank kerül ki, Németország második legnagyobb bankja, és szintén a pénzügyi szektorból érkezik az aspiráns, aki átveszi a helyét, mégpedig a Wirecard, aki online fizetési szolgáltatások lebonyolításával foglalkozik. Olyan ügyfelei vannak a cégnek például, mint a Qatar Airways, az Allianz, vagy például a londoni közlekedésnél is ő intézi itt részben az elektronikus fizetéseket. Tehát igen, nagy cég, idén például duplázódott a vállalat árfolyam, és végig is ezzel a piaci kapitalizációja már olyan nagy lett, hogy igazából a 30 DAX komponensből szinte az első 20-ba is bekerülne, és végig is most ezáltal itt a Commerzbank itta meg ennek a levét. Ez érdekes, hát ezzel az elmúlt 10 évnek a piaci folyamatait meg történéseit besűrítettük, ez tök jól jelképezi, ami folyik a pénzügyi világban most, úgyhogy Commerzbank helyett talált Wirecard. Nos, meg hát ugye a technológia előtörés az a dobban volt múltkor átsúlyozás, és ott is ugye egy nagyon patinás alapító cég került ki, és egy technológiai vagy online kereskedő cég került be. Igen, ez szerintem is elég jó metaforája annak, hogy gyakorlatilag hát a mondhatni kisebb mértékben már ez a fintech revolúció is ugye. Igen. A pénzügyekben, tehát a hagyományos bankolástól megyünk ebbe az irányba. Hát Amerikában is hasonlót láthatni, ott is például a Mastercard meg a Visa, ha csak a részvényárfolyamokra tekintünk, hát továbbra is meredeken emelkednek, míg a bankok azért idén inkább egy ilyen oldalazást mutatnak, tehát tényleg ez a trend, és folytatódik. Világos. Van Amazon híred is, nem az, hogy most épp nem ér egy trillió dollárt, vagy éppen ér, hanem valami egyéb? Igen, most nem ez, hogy éppen ér, vagy nem ér, hanem az, hogy képzeljétek el, a Mercedes-szel kötött egy nagyobb volumenű üzletet az Amazon, mégpedig azt, hogy 20 ezer Mercedes-Benz Sprintert rendel meg, annyit, amennyit, hát ennél picit többet, de egész évben gyártott tavaly Amerikában, tehát gyakorlatilag ebből a modellből egy évnyi megrendelését csak beállított a Mercedeshez, és leadták, és végül is még akár a vámháborút is el tudja kerülni a Mercedes, hogy ne kéne erre adót fizetni, és ott az USA-ban hozott részt, mert nemrégiben egy gyárat, ahol kifejezetten itt az Amazonnak legyártott Mercedes-Benz Sprintereket gyártja már, tehát hogy ilyen formán még ezt is el tudja kerülni, és igazából hát ez egy fontos partnerség az Amazon, ugye nem is kell mondani, hogy most a legnagyobb partneré lépett elő itt a modellek esetében. Igen. Na, arról beszámoltuk, és említés szintjén mondtuk a tőzsdejelentésben, hogy izzadt a szenátusban a Facebook és a Twitter jeles képviselője. Mi is volt ez? Hát alaposan izzadtak, igazából főként a Twitternek a vezérigazgatója izzadt. Alapvetően a szenátus azzal kapcsolatban tartott ezt a tegnapi nap meghallgatást, ugye itt az USA-ban jönnek majd november elején az időközi választások, ahol hát kicsit újraírhatja ez most a jelenlegi abszolút republikánus többséget, ugye mind a szenátusban, mind a kongresszusban, és ugye ezzel kapcsolatban még a 2016-os választásokkor azért komolyan felmerült annak a gyanúja, sőt már bizonyítékok is vannak azóta, hogy ugye az oroszok beavatkoztak a választásokba, ugye például a közösségi média oldalakon keresztül, és hogy most ezzel kapcsolatban igyekeztek kérdezni a vállalatokat, hogy meglegyen ez előzve, tehát hogy mit tesznek azért, hogy ez ne történjen meg majd most az időközi választások során, illetve még egyéb ilyen hamis híreket terjesztő oldalakat, hogy cenzúráznak, és hasonló folyamatokra kérdeztek rá. És ugye végülis a Facebooknál most nem Mark Zuckerberg volt, hanem az ügyvezető igazgató Sheryl Sandberg, de nekik már ugye van komolyabb tapasztalatuk, például Mark Zuckerbergnek ez a 10 órás áprilisi meghallgatása, hogy hogyan kell itt a szenátus előtt felelni, és igazából ő relatíve magabiztosan és professzionálisan lépett elő, viszont a Twitternek a vezérigazgatója látszik, hogy ő inkább valóban a
tweetelésben van otthon, és nem itt a személyes meghallgatáson, ugyanis hát több olyan dolgot is mondott, ami kicsit úgy amatőrnek tűnt, illetve nem tudott jól kitérni kérdések elől, illetve többször mondta ő maga is azt, hogy hát igen, valóban egyeztetni kéne a törvényhozókkal, és szabályozni ezt az iparágat, illetve hogy masszív változásra van szükség a közösségi média oldalak működésében. Tehát olyanokat mondott, amit a Facebook kifejezetten próbált elkerülni, mert kifejezetten rossz hatással lett a mondjuk a részvényárfolyamra, de ugye alapvetően is így az egész szabályozásra, vagy hogyan gondolkodnak erről ott az amerikai törvényhozásban, és végülis ez az árfolyam reakción is meglátszott, a Twitter az 6% fölött esett, míg a Facebook mondjuk csak 2%-ot, tehát hogy nem, hát nem volt olyan határozott a fellépése. Úgymond a részvényesi szempontból bénázásnak nevezhető teljesítmény, illetve az hát árfolyam igen, esés igen. között. Aha. Például volt egy olyan kérdés, hogy megkérdezték mindkettőjüktől, hogy pontosan hány ember dedikálnak arra, hogy cenzúrázzák a tartalmakat, és ugye a Facebook mondta is, hogy hát ők idén megduplázzák ezt a számot, és 20 000-en fognak már náluk ezzel foglalkozni, és a Twitternek a vezérigazgatója, Jack Dorsey, ő pedig erre is csak egy kitérő választ adott, hogy hát mi ezt nem emberekben mérjük pontosan ezeket a ráfordításokat, és hogy nem tudom most erre pontosan mit mondani, de hogy majd később visszatér pontos adat. Tehát, hogy úgy nem is nagyon volt felkészülve, igen, egy elég nagy búsítelés volt, igen. Megköszönik neki majd a befektetők, oké, köszi szépen a híreket. A következő közgyűlésen is izzasztani fogják, úgyhogy ezt szóval. Hát az biztos. Jó munkát, szép napot neked, köszönjük egyszer, szia. És Nikolásszal az Erste befektetési ZRT részvényelemzőjével beszélgettünk. A nemzetközi részvény mostra mai fordulója ezzel befejeződött. Nem sokára újabb indulókkal ismerkedhetünk meg.